matricákból már biztos nálatok is megtalálható számtalanféle, ez a leggyorsabb igazából, de a vendégek sosem kérik, vagy a nagyon egyszerű körmöket szeretik, vagy szeretik, hogyha körmös fest nekik valamit. Így hát úgy gondoltam, hogy most összerakok nektek ebbe egy kis videót, hogy nézzük meg, hogy ilyen egyszerű matricákat hogy lehet rávenni a vendégeket, hogy csináljunk belőle nekik valami szép körmöt. Így hát kikészítettem 5 darab alapot, mindegyiknek base gel az alapja, és mindegyik más színű, és válogattam én kicsit ilyen nyáriasabb matricákat. Én jobban preferálom ezeket a vizes matricákat, könnyebb vele dolgozni, nem fog feljönni a széle, nem kell plusz rábufizni, plusz réteg fényzselé, hanem szépen ezeket beáztassuk vízbe, le tudjuk húzni, és rárakjuk a díszítő tippünkre, vagy ugye a vendégnek a körmére, és ezt már csak lefényzselézzük, és megkötessük, és akkor kész is van. Tehát úgy gondoltam, hogy díszítsük agyon ilyen kis matricákkal a tippjeinket, húzzunk rájuk plusz vonalakat, nézzük meg, hogyan lehet feldobni egy kis egyszerű szettet is, hogy nagyon bomba legyen. És úgy gondoltam, hogy annyi matricám van, most elkészítek pár darab ilyen kis díszítést, és kirakom a vendégeimnek, és hát ha vevők lesznek rá, hogy ilyen cuki kis pillangók, flamingók, meg levelekből miket lehet összehozni, és hát ha felkeltem ezzel is a figyelmüket, mert mostanában nagyon kevés matricám fogy, és nagyon sok van belőle, így hát szeretném, hogyha ezek is nem csak állnának a polcon, fiókba, hanem dolgoznánk vele, ha már ugye beszereztük. Ahogy már az előbb is mondtam, 5 darab tippet base gel-lel befettem, tehát ezek lesznek az alapjaink, ezek még ragacsosak, azok is fognak maradni, és akkor megnézzük, hogy milyen szetteket tudunk összerakni az adott alapszínekhez. Jöjjön ez a citromsárga alapunk. Erre úgy gondoltam, hogy kontrasztos legyen, így hát egy ilyen kék pillangót gondoltam ki rá, és ahhoz valami növényzetet, de valami egyszerűbb növényzetet ide alulra. Hát ezt a 2 levelet, én itt, amit egymás mellett van, ezt itt ki is vágom. És akkor levesszük a fóliát, és mehet a vízbe. Mind a 2 így egybe. És még ilyen kék lepkécskét gondoltam ki rá. Ez, amit szépen repül, ez itt jó lesz. Így, ez lesz az. Erről is levesszük a fóliát, és mehet a vízbe. Nem kell neki igazából sok idő, annyi, hogy teljesen átitatódjon. És akkor utána meg is van. Várunk vele pár másodpercet, utána kiszedjük, leítassuk, és megnézem, hogy el tudom-e mozdítani. Szépen elmozdult már a levelem, és itt lehúzom a széléről, és akkor itt a leveleket, ezt ebbe a sarokba, meg ide a másik oldalra fogom helyezni. Ezt is mindjárt leszedem. Így. Ide alulra helyezzük a leveleket, rányomkodom, és akkor utána jöhet a lepkécske, amit szintén kiemelek. Hopp. Szépen lecsúszik, ne legyen vizes, és utána szimplán ráhelyezem tipre, és rásimogatom. És már is nagyobb látványt értünk el, mint egy sima, egyszerű, egyszínű körömmel. Megpróbálom szépen, ne legyen redős. És ezután fogok kicsit még rádíszíteni, hogy ne legyen olyan egyhangú. Fogok egy kis ezüst géllakot, egy 0-ás ecsetet, és a pillangónak a szárnyaihoz fogok kicsit behúzni, hogy azért kicsit valami nekünk visszacsillanjon. Tehát
nagyon jó kezek, mert egyszerűen tudjátok kontúrozni is a matricát, hogyha ráragasszátok. Nem kell körbe menni vele, csak egy picit a szélén, hogy úgy visszacsillanjon. Ráhúzok, és már sokkal jobban feldobta az egészet. Ezen kívül még tudtok akár bele ilyen pöttyöket, vonalakat húzni még, hogyha valami esetleg. Mert nagyon jól mutat mellette az ezüst is. Átitatom a nullás ecsetemet, és akkor igazából így behúzok ilyen kis vékony vonalakat, így egymás alá kicsit elcsúsztatva, ne legyen annyira üres a területünk. Csak egy ilyen nagyon pici kis vékony vonalatokat, és ez is már nagyon jól feldobta az egészet. Lehet, hogy nem is díszíteném ezt annyira tovább már, mert nagyon jól néz ki így is. És lefényzselézem az egész tippünket. És teljesen kiköttetem is, ez a mintánk elkészült. Jöjjön ez a szép kis tejfehér alapú, amire én valami nagyon csicsás, színes dzsungelt gondoltam ki igazából. Ez a szép kis lilás-zöldes levél az jöhet. Mehet a vízbe. Innen gondoltam, hogy ez a kis bozontos növény. Jöjjön a díszítésünk. Az első az legyen ő, akit ide fogunk csak szimplán helyezni alulra. Rányomkodjuk. Így. Következők jöhetnek. Itt van mindegyik. Fordulj meg. Ja, ez üres volt. Akkor jöhet a levelünk, vagy tollunk, vagy mi ez. Azt fogjuk így ide helyezni, oldalra, közvetlen a tövébe. És akkor még van egy virágunk, akit így, na, hova rakjuk? De így rá gondoltam első körbe. Nem baj, hogy fedik egymást. Jobbá. Választottam még egy növényt, hogy ne legyen annyira üres még itt középen. Így, rá is tapogatom. És még gondoltam, hogy a teteje sem maradjon üresen, oda meg megnézzük ezt a kis konfetti effektet. Csak így addig a sávba, amíg vannak a virágok, vagy egy minimálisan ugye rámehet. Így, még talán ide is rakok, mert itt talán üres, vagy ide akár még nézhetünk valami növényes kis matricát. Hát, ha valami még odaillik, valami zöldebb, ami kisebb zöldebb. Megnézzünk még oda egy kicsit. Talán ezt az ágat oda próbáljuk. Hát, ha még jobban így össze tudjuk mosni ezt a hatást. Igen, és akkor ezt gyorsan átitassuk. Nézem. Még nem az igazi. Még visszadobjuk pár másodpercre.
Szerintem nagyon mutatós lesz ez is. Ezt is leiktatom megint. És lecsúszik most már szépen. És akkor ezt még ide a sarokba fogom vigyeszteni hozzá, hogy látszódjon, hogy azért ott még van valami. Igen. Rányomkodom. A fölösleget azt le tudjátok ollóval vágni, hogyha körömre készítitek. És közben rakom egy teljes köttetésre. Ezt a tippet viszont matra fogom lefedni. Rámegyek szépen a virágokra, pöttyökre, mindenre, és teljesen kiköttetem. Jön ez a nagyon szép kis flitteres tejfehér alapú. Én erre igazából csak valami kis csokrot gondoltam, vagy kis virágot. Ez a citromsárga rózsa, ez nagyon jól néz itt ki, így hát szerintem azt fogjuk választani. De ha rózsa, akkor lehet, hogy ne legyen egyedül. Van mellette egy rózsaszín is, lehet, hogy azt is rárakjuk. De első körben megnézzük, hogy ez mennyire fogja az egészet lefedni, vagy hogy lássuk. Mert igazából lehet, hogy még ez a rózsa is jól mutatna mellette, vagy még ez a kis kékek közül az egyik. De mindjárt megnézzük. Hát itatódik. Pár másodperc. Megnézzük. Leítatom. Egy picit. És akkor szerintem azt ebbe az irányba fogjuk így oldalt belógatni, és megnézzük, mennyi hely fog maradni még mellette, hogy esetleg tudunk-e még valamit beközvetíteni mellé. Igen, leítatom, és akkor közvetlenül a széléről érintkezzem be. Így. Ez nagyon jól néz ki. Szerintem még valamivel fel tudnánk dobni. Lehet, hogy ez a kék lenne számára a megfelelő még. Mert rózsaszín az alap is, nehogy össze mosódjon. Megpróbálom levágni, hogy ne szakadjon az egész. Így. Veszem a fóliát bele. Szépen átáztassuk. És igazából ez is egy nagyon egyszerű alapról van szó, de ugye mégis mutatós, mert vannak benne flitterek. És csak 2 virágot helyezünk rá, és nagyon látványos. Na, leítassuk. Még nem akar annyira ragaszkodó. Igazából ez már magában is nagyon szépen néz ki. Hát. Oké. Kicsit fordítok rajta, mert nekem innen a másik irányból kell ezt egyre ráraknom. Innen, nem baj, ha összeér. Így. Rányomkodom. Ez nagyon mutatós, de akár még fel tudjátok dobni kontúrozással, vagy még egy picike növényel. Én úgy döntöttem, hogy ehhez nem szeretnék nyúlni, nekem ez így tetszik, nem rakok bele már semmit, csak simán lefedem fényzselével az egészet, és teljesen kiköttetem. Ebbe a cover színbe úgy döntöttem, hogy ilyen ezüst füstfóliát fogok belenyomkodni. Igazából így az egész területére, ugye ragacsos a felületünk, és ebbe fogom csak így beledörzsölgetni, szétmaszatolni, hogy egy ilyesmi hatást keltsünk. Lehetnek nagyobb darabok, kisebbek, lehet az egész területén, lehet csak fél területen. Én itt csak elsatírozgatom,
hogy alatta látszódjon majd, hogy nem egy egyszerű dologról van szó. És azután fogok fekete matricákat választani, és azokkal fogom feldobni valamilyen kis egyszerű leveles matricákkal. Szerintem ez nagyon jól fog benne mutatni. Szerintem ez jó lesz. Nem is válogatok tovább. Akkor jöjjön az ollónk. Ez a nagy, ez nekem ez itt nagyon tetszik első körbe. Jöjjön a tippünk, és jöjjön ez a levelünk, aminek ez lesz az alapja. Igazából ez nem baj, hogy ilyen halvány, mert ehhez még fogunk bőven rakni, hogy azért szép erdősen nézzen majd ki. Választunk egy sokkal erősebbet, ez a másik nagy, ez már erősebb. És nem ugyanabból az irányból fogjuk rátenni, hanem majd a másikból. És akkor lehet, hogy végül is mégis fogok még keresni valami más fajtát, ami vastagabb. Például ebbe vastagabbak vannak. És még ebből fogunk ezt a pont, ami itt van, ez az ilyen levél. Ezeket nagyon szeretem. Ezt is áztatom. Lesz. Jó, és akkor jöhet a tippünk vissza. Jöhet az alsó matricánk. Ezt leítassuk. És ezt a matricát ebből az irányból fogom, de nem közvetlenül, hanem kicsit arrébb tolom, mert ez a szár itt nekem fölösleges, hogy ekkora csak itt tengilengizzen nekem. Tehát azt itt le is fogom csípni, mert ez ide nem kell nekünk. És így rányomkodom, és akkor még jön majd, akkor még egy kis levelünk, ami jó sötét lesz, és akkor ez lesz a felső levélzet. Ezt pedig innen fogom belerakni, kicsit féloldalasan. Szerintem ez is brutális lett, hogy így össze-vissza keresbe kasul ráraktuk a leveleket, és ez is nagyon sokat tud így dobni. Ez igazából szerintem fényesen és mattan is jól mutatna, de én most fényesre szeretném, úgy döntöttem. Ez most fényes lesz. És akkor lefedem az egész felületét. Jöjjön az utolsó, ez a lila tippünk. Ehhez én valami sötétebb lilát gondoltam ki, szerintem az nagyon menne. Tehát lesz egy kis levelünk, ezt bele is dobom. De ne legyen csak leveles dolgaink, meg virágosak, ezért nézzünk valami kis állatkát talán. Ugye megnézzük, mit tudunk beleilleszteni. Flamingónk legyen, de az lehet elveszne benne, mert azért az lila. Van kis madarunk, ez lehet, hogy látszódna. Még nincs ősz. Jó, szerintem legyen kis madár. Én amellett döntök, hogy kis madarunk lesz. Kell zóna, és ez az ilyen kis kékes hátterű. Ez talán nem lesz annyira belemosott. Kiveszem az alsót, mert szerintem az már jól átázott.
És mindjárt kigondoljuk, hogy mit hova teszünk. Van ez a lilánk. Ez valahogy jól mutatna, ha lelógna, de nem közvetlenül az egész, mert az lehet, hogy nagy lenne nekünk. Lecsíptem belőle. Oda tapogatom, és a madárka megvan. Ennek a lilának is egy kicsit ilyen csillogósabb alapja van, így hát ennek azért nem készítettem más alapot, mert ez szerintem nagyon jól mutat úgy. Ezt a kis madarat meg ide rakjuk, mintha egy ágacskán ülne. Így, beletapogassuk, és akár még rakhatunk bele még egy kis fekete hajszálvékony ágat a lila mellé. Még ezt oda gondolnám. Ide valahogy ide még azt beillesszük. Szerintem a kismadárnak gondolkozok, hogy a kismadár alá még rakjunk-e ágat, de szerintem arra már nincs szüksége a kismadárnak, nem elég lesz csak ez az ágacska, ami belóg. Így. Szedjük, és akkor még ezt az ágat így a lilára ráteszem. Hát ez szerintem így nagyon jól néz ki, hogy még rámostuk azt. Úgyhogy van még egy, azt erről vágtam. Nem látok, mert még ugye erre is jöhetne. Melyikről vágtam? Szerintem arról, de azon már nincs olyan. Ja, nem, erről vágtam. Hogy akár még egyet besuvasztunk oda, vagy egy másfajta ágat is be lehet akár. Igazából ez, az a jó, hogy itt jössz rá, hogy mik is illenek hozzá, mit hova tudsz rakni. Tehát igazából itt teljesen a kreativitásodra van bízva, szabva, ahogy neked tetszik, vagy akár csak húzol bele egy fekete festőzselével egy nagyon vékony vonalat, az is lehetséges, vagy még azt is el tudom képzelni, hogy a madárkának a szájában van ez a kis ágacska. Na. Ezt így ide vigyeztem. Ezt a lila növényt azt nagyon jól fel tudtuk ezzel dobni, és akkor igazából, ha nem nedves, akkor ezt is lefedem. Szerintem ezt most mattal nézzük meg, hogy fog mutatni. Egy kicsit csillog is, van rajta kismadárka, növény, és kikötessük. Ezt az 5 kis matricás díszítést készítettük el, nekem nagyon tetszett, én nagyon imádtam, bármivel fel tudjátok dobni, vagy összekombinálni a sok-sok matricát, és ilyen csodákat tudtok belőle kihozni, hogyha nem szerettek, vagy nem tudtok esetleg festeni. Szerintem nagyon imádni fogják a vendégek, így hát bátran készítsétek el, készítsetek kis mintákat, és rakjátok ki a szalomba, és tudják, hogy nálatok ilyeneket is lehet. És akkor már nem is kell megijedni, hogyha valami bonyolult mintát szeretne, vagy mondja, hogy szeretne egy pillangót, vagy egy virágot, akkor gyorsan előcsapjátok a matricátokat, és megmutassátok neki, hogy milyenek vannak, és mit tudtok összehozni. Nagyon köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, remélem tudtam benne segíteni, hogy mit, hogyan tudtok összekombinálni. A fantáziátokra van bízva, így hát sok sikert, puszi!